és elvileg minden működik. Jupi! Hello, sziasztok kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 30. részénél, Sokotóval, ahol röpke 6 év van még vissza a játékból, és egyáltalán nem fogom tudni azt megcsinálni, amire gondoltam. Tehát például Afrika teljes behúzását, vagy legalábbis nagyon agyalok rajta, hogy és mint kéne ezt ténylegesen összehozni, mert az előző rész végén, aki követte a sorozatot, vagy látta az előzményeket, visszanézte, az bizony láthatta, hogy a GDP-nek a felét alsó hangon elveszítettük, szóval, mert kedves Benin úgy döntött, hogy kirázott tőlünk, és nem tudtam megfogni a dolgot. Jaj, de nagyon örülök neki. Na, lássuk csak, hol tartunk. Acélműveket építünk 1000-rel, ami egy tök jó dolog, nagyon jó dolog, és törvényekben hol tartunk. Lássuk csak, mondjuk például lehet, hogy akkor én tényleg a sorkatonaságra előfordulhat, hogy át fogok állni, mert miért ne? Szóval én el is indítom a sorkatonai kötelezettséget. Na, kivel lehet beszélgetni, hogy jó legyen? Az értelmiséggel beszélgessünk, és azt mondjam, hogy koncesszióra jutunk ezen ügyben. Na, haladjunk is tovább akkor a játékban, és nézzük meg, hogy úgy ugyan, miért nem látszódik nekem a bigyóm, hogy mit tudunk még kihozni ebből a... Na, most már látszódik a bigyóm, hogy mit tudunk még kihozni ebből a 6 évből. No, britekkel terveztem ugye háborúzni. A britek azok jelenleg azért relatíve 3 háborúban is benne vannak, és ugye a Szent Királysággal vannak védelmi szövetségben. Ugye nekünk van alapesetben egy szövetségünk az amerikaiakkal, és egy mi az már egy ilyen mindenféle érdekes egyezményünk van még velük. No, na lássuk akkor, hogy mit tudunk még tényleg kihozni ebből a pár évből. Jön is egy event, és azt mondja, hogy választások vannak ugye éppen aktuálisan, akkor legyen ez, mert ugye egy pártrendszer van jelenleg itt az országban. Jó, tök jó. Ugye hajókkal nem tudok jelenleg foglalkozni, mert a teljes hajóiparom az itt van Beninbe, és 32-be tudom őket megtámadni, szóval egyelőre ővelük most nem foglalkozok, ám viszont amiben foglalkozhatnék, 5%-es hogy alapból elfogadják a marokkóiak a teljes beolvasztást, de mi lenne, hogyha én Brit-Kongóval bohóckodnék, és azt mondanám Brit-Kongónak, hogy figyelj, liberét. Aha, sőt, tudjátok mit? Mi lenne akkor, hogyha a német birodalom háborúzik? Elvileg nem. Az oroszok viszont háborúznak, az nem feltétlen jó dolog. Akkor viszont... Hát nem is tudom, hogy lehetne ezt így ténylegesen jobban összehozni. Jó? Na, akkor nézzük csak. Pénzem az ugye nagyon nincs. 50%-os adósságban vagyok jelenleg. Szóval ez roppantul nem jó dolog. Na, a brazil befolyásít, azt el is veszítettem közben. Roppantul örülök. Na mindegy, készüljenek el az acélművek, és akkor utána elvileg 106 000-be leszek. Ami egy amúgy tök jó dolog. Szervusz Sati. Hello, sziasztok. Újonnan érkezők. Hello, sziasztok. Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Hello. Victoria 3 azok éppen aktuálisan. Na, Northern Campbe aranyat találtunk. Hála az égnek. Azt nagyon szeretjük. Hol van Northern Camp? Itt van Northern Camp. És találtunk itt aranyat. Ó, hát akkor legyünk kedves fölépíteni. Van még aranyunk valahol? Amit nem használunk ki, mondjuk. Wow.
Halacska az lehet, hogy nem ártana még. De ahogy látom, több helyen nincs aranylelőhelyünk sajnos. De nem baj, az a kis aranymennyiség is jól fog jönni. Hello, sziasztok, újonnan érkezők. Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Na, megtörténtek a választások, mi meglepő 100%-osan a liberális párt nyert, szóval minden marad a régiben, és közben a sorkatonaságot vezetjük be szélsebesen. Jó. Mi van? Ez jó, elkészülnek az acélműveink, mert ugye acélból jelenleg hiány van az országban, drága az acél. De bízom benne, hogy akkor most már ezzel nem lesz gond, és közben el kell kezdenem tényleg gondolkodni azon, hogy háborúzok-e most akkor ténylegesen, vagy nem. Mi lenne, hogyha azt csinálnánk, hogy tényleg átnézzük, hogy itt van Geledi például, jó, most nem azt akarom, hanem én Brit Szenegált szeretném, és egy olyan Rikán Quest-tel, vagy nem Rikán Quest-tel, hanem hogy mondjuk azt mondjuk neki, hogy figyelj, én szeretném, hogyha a Tripolit függetlenné tennéd. Na, itt a többieknek van-e bármi érdekes dolguk? Ez még -25 az amcsiktól. Szép. Akik esetleg úgy benne lennének a buliba. Magyar Szocialista Mozgalom, így van. Tök jó. Magyarok, tök jó. De nem látom itt a nagyhatalmakat. Mi nem látom itt a nagyhatalmakat? A britek valakikkel, nagyokkal. Senkivel nincsenek semmilyen, hogy is mondjam nektek, fegyverszünetbe. Szóval a Heavenly Kingdom az biztos, hogy jön. Mínuszba a kassa. 405 milliós GDP külföldről. Azért az úgy nem rossz. Vagy 600 milliós GDP-je a briteknek. 274 000 katona. Míg én nekem 267 000. 267. Lehet, hogy nem ártana még egy kisebb hadsereget még mert miért ne összeállítani. 134, az 70 valamennyi, mondjuk ez 3 kicsi, ami nem baj. És akkor utána be lehetne húzni. Akkor mondjuk ezzel elindulunk, behúzzuk Szenegált, a briteket, Brit-South-Afrikát, Gázát, és akkor ezeket mind elkérnénk tőlük. Érdekes dolgok lehetnének ám itt ezek, amúgy. Azt meg kell hagyni. Papír az még mindig drága, a fabrika nincs gondom. És még mindig a ruházattal van úgy igazán problémám. És hadászatilag elvileg azzal sincs úgy különösebb problémám. Jó, király! Hello, sziasztok, újonnan érkezők! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó, építsük fel azt a 2 aranybányát még, tuti, ami tuti. Aztán pörgessük egy kicsit még itt a dolgokat. Mert muszáj vagyunk mindenféleképpen. Jó. Jelenleg rendben vagyunk úgy nagyjából mindenből. Ugye a törvény az szépen ketyerészik, az mindjárt jön az első megbeszélési fázisba. Szóval azzal se lesz úgy különösebb problémánk, hála az égnek. Mondjuk egy power blokkot lehet, hogy összehozhatnánk így a végére. És akkor abból is mondjuk egy katonait, mert miért ne? Borgolmanóver diplomáciai játékokban. Amúgy ez nem rossz. Ha mondjuk, akár még ezt össze is hozhatnánk. De igazából szerintem már mindegy ezzel foglalkozni. Szerbusz Erzsébet, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, ibóiak migrálnak Beninből Timbuktuba. Beninből mindenkit el akarnak zavarni. 20%, jó, 10% bőven elég. Meg volt az első beszélgetés a törvényről, még mindig csak vitatkoznak róla, hogy mi lenne, hogyha sorkatonaság lenne itt
Sokotóba. Na, nagyon nagy vasúti iparfejlesztésekben vannak a saját befektetőink, és közben egy értelmiségi petíció, hogy rakjuk át Bear Votingra a Ugyne. Vagy legyünk prezidentálisak, vagy inkább nem érdekel. Én már nem nyúlok ebbe bele, én a mondó vagyok. Szerintem ennek nincs ér. Mondjuk a prezidentális az még akár működhetne, de az, hogy well votingba átmenni, nem. Köszönöm szépen, de én ezt kihagyom. Így ugye a legitimációja a kormánynak 68, nem a legjobb, de hát na, ez van. Ez van. Na lássuk. Aranybányák lassan elkészülnek, és akkor elkezdünk egy kis pénzt félrerakni. Gyártási metódusban van-e bármi nekünk, amin változtathatnánk? Jó, hát itt a rádiókat az gyártsad mindenféleképpen. Igazából, ahogy látom, nincs, minden technológiát használunk. A legkomolyabb technológiát. Ugye áramra a mai napig nem tudok átállni, és nem értem, hogy miért. Miközben amúgy van annyi, mint a görcs. Szóval én egyszerűen ezt nem értem. Fából meg már nagyon nem kell sok, értem. Jó, rábelünk van, hála az égnek. Kereskedelmi szektorok, azok fussanak már rendesen. Úgy, köszönöm szépen. Szervusz Matthew. Szervusz RLND, sziasztok. Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Európában mi a helyzet? Matthew, lássuk csak. Máté, na. Olaszország az Tuscana. A franciáknál éppen polgárháború van, liberális mozgalom. A törökök azok a köztársasággal nagyon szépen jól el vannak. A kelet-európai rész, tehát a magyar területek teljes mértékben apró darabjaira van hullva, kivétel annyi, hogy itt a déli részek, a szerbek, meg még a horvátok is ugyanúgy a törökök alá tartoznak. Szóval nagyjából ez a helyzet. Így itt jelenleg, éppen aktuálisan. Így néz ki így a mi kis európai térképünk. Még mindig rengeteg a radikálisan. És egyszerűen nem értem, hogy miért. Jó, bárkinek bármi kérdése van, kérjátok meg chaten nekem. Nagyon szépen köszönöm. Figyelem, ahogy tudom. És ugye közben tervezem itt a nagy háborút, miközben a GDP-m felét elvesztettem, mert Benin kilázadt tőlem. És ott van az iparomnak a fele. Na, arany megvan. Kezdjen is eltermelni szépen. Hát, egyszerűen én se tudok. Egyszerűen én se tudok, tehát igazából ha lejjebb venném valószínűleg a büdzsét, meg mondjuk nem adóztatnám még bolondjára néhány dolgukat, akkor lehet, hogy tudnám csökkentetni, csak az a baj, hogy hát nekem meg kell a pénz lóvéra, szóval ennél többet jelenleg nem tudok kihozni. Sziasztok újonnan érkezők! Ó, hát én nálam most 3-szor, de ez volt már mikor 15-szörös volt. Volt 15 millió radikális, az volt kb. 30 000 lojálisom, szóval. Szóval tökre megértek. Nagyon nehéz őket kezelni sajnos. De... Én nem akarok gyarmatosítani, mert nincs mit gyarmatosítanom tudomásom szerint. Nincs hát. Jó, hát lenne egy-két apróság, de igazából nem tudok. Tehát akkor ez az event engem úgy speciál pont nem érdekel. Hát szeretném, majd 32-be. 32. március 2-án nekik is fogok esni, mindenféleképpen. Addig is azt tervezgetem, hogy lehetne mondjuk egy jó brit háborút kialakítani. Tócsizland. Mert azért én még szeretném a briteket így megnyírbálni így a játék végére.
Tuti, ami tuti. Hát az iparomnak vissza kell, hogy jöjjön, tehát mindenféleképpen, tehát az kell. Szóval teljesen egyetértek veled. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Köszöntelek titeket is itt a Maja Games csatornán. Bárkinek tetszik, amit lát, vagy csak szereti ezt a műfajt, a stratégiai játékokat, kérlek dobjon pár lájkot, osszátok meg az élőadást, hagyd tudják, hogy a Maja Games a TikTokon, hogy a Maja Games az itt van, jelen van, játszik, beszélget veletek. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. És akit akár érdekel az előzmények is YouTube csatornámon, vissza lehet nézni. Köszönöm szépen. Na, szóval, haladjunk is tovább a játékba. Most nem építkezek, mert miért nem építkezek? Lehet, hogy nem ártana. Üveg. Az üveg már megint miért problémás? Nem, háborúzni akarok. Utolsó 6 évben vagyunk a játékban, háborúzni akarok. Őszinte leszek. Háborúzni akarok. De kivel, mivel, hogyan? Amondó vagyok, hogy akkor mi lenne, hogyha Tripolit függetlenné tennéd? Egyiptom. Itt a franciák azok gyűlölnek engem, hát Benin az biztos, hogy nem fog beszállni. Mondjuk, ha Benin beszállna valami úton, módon a háborúba, biztos, hogy nekik esek. De azt nézem, hogy a nagyhatalmak igazából nincsenek itt. Spanyol, török. Se az oroszok, se a németek. Nincs érdekeltségük itt. Kinek van itt érdekeltsége? Franciáknak van. Hát a briteknek van, érthetően. Hát nincs. Sajnos nincs. És itt? Na, itt a német birodalomnak már van, meg az oroszoknak is van. Na, ez már egy érdekes dolog. Hát, szeretném sokasítani még, mondjuk. És mondjuk amúgy nem is lenne butaság. Most, hogy így mondod. Hát mondjuk, végül is lehetne. Elvileg most már nagyon lázadozni nekem nem fog itt senki. Elvileg. Na hát azért még... Tuegiek elkezdtek forrongani, bár mondjuk azzal nincs úgy különösebb probléma. Jó, hát akkor bővítsük egy kicsit a hadsereget, mert miért nem? Ugye 4. szintű. Jó, upgrade-elünk mindenkit. Jó, először is upgrade-elünk mindenkit. Így. És akkor megnézzük, hogy így hogy állunk. Szervusz, Rácz Gergő. Szia, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Bármi kérdés, óhaj, kérlek írd meg nekem cseten, köszönöm szépen. És üdv az újonnan jövőknek is. Sziasztok! Lehet, hogy nem is kell nekem ez így. A lakosságból vegyem ki. Nem szeretném a lakosságból kivenni, hogy őszinte legyek. Azt nem szeretném. Na, nézzük meg hát, ha látunk most már vonatokat is. Na, vonat. Na, végre átment szövegezés fázisába a törvény. Sihuhu. Hát sihuhut nem látni. Ahá! Na, végre valahára. Itt a vonat. Szállítja szépen a motyót. Damaturuba. Na, jó van. Na, végre. Csak beindult végre a vasúthálózat is itt a játékba. Na. Fel van fejlesztve mindenki? Nagyon remélem. Mobilizációban mindenben van. Aha, erre még dobhatnék. Csak az még plusz offense-defense lenne, de szerintem én most jelenleg el vagyok így ezzel. Mekkora hadiparom van? Na, és itt van. Jó. Hát.
lehet, hogy kellhetne még. Na de nem baj. Na lássuk. Dobáljunk akkor egy pár embert ide-oda-amoda. Így. 10. Tök jó. Akkor ti is kaptok mondjuk. A Timbuktuba. Timbuktuba mondjuk. 15. Úgy. Tök jó. Jó. Akkor nektek is legyen mondjuk Bornuba. Tök jó. Akkor mondjuk legyen ott is egy 15. Jó, és akkor egyelőre így ennyi. Egy kicsit feljebb húzzuk itt a hadsereget. Úgy gyorsan, komótosan csináljátok meg. Úgy ott az adósságom az meg csökkenjen mindenféleképpen, mert annak muszáj. Hello, sziasztok, újonnan jövök, köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Bárki szereti ezt a műfajt, akár a Victoria 3-at, kérem kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra. A YouTube-on visszanézhető, bárki lemaradt az élőadásokról, az is visszanézhető, és egy 51 részes magyar végigjátszásom is fönn van már. Ha érdekel titeket, kérlek csekkoljátok. Köszönöm szépen. No, közben csináljuk itt a hadsereget. Képezzük ki itt az emberkéket. Kíváncsi leszek, hogy... Na, ja jó, oké, csak egy mentés volt. Ez automata mentés. Csak itt meglepődtem hirtelen, hogy miért akad meg nekem így a játék. Jó, na gyerünk. Haladjunk itt a katonaság kiképzésével. Növelődjenek szépen kifele az emberkéim. És akkor szerintem egy 10 darab ágyust is el lehet kezdeni, mondjuk. Így. Mondjuk. És tudom. Vadályba. Meg mondjuk. És tudom. Oltába. Hogy képezzünk még egy kis hadsereget. Kelleni fog. Mindenféleképpen. Sziasztok, újonnan jövök. És szavazás fázisába a sorkatonaság törvénye. 89%-os az írástudásunk, az írás-olvasás tudásunk, harmadikok vagyunk a világban. Nagyon szép eredmény, amúgy szerintem, de ez csak az én véleményem, és természetesen, ugye jelenleg, mivel Benin nincs nálunk, mert nincs nálunk Benin, mert miért lenne nálunk Benin? Jelenleg sajnos a GDP-nk úgy megfeleződött. Szeretem ezt. Szia. És szia Csilla, téged is köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Közben jött is egy kérdés, mi a helyzet a pénzhelyzettel? Hát a pénzhelyzet az a gond, hogy jelenleg nagyjából 50%-os államadósságban vagyok, SOC per kb. Kicsit kevesebb. Volt egy gyönyörű szép polgárháborúm, volt egy benini kilázadásom, ami vitte az iparom felét, szóval nagyjából itt tartok így pénzügyileg, szépen lassan, komótosan próbálom szorítani az adósságot, de hát ugye a játékból már nincs sok, röpke 6 év sincs már vissza, szóval pénzügyileg nagyjából itt tartok, de jobban is meg tudom neked mutatni. Tehát 31 millió, befektetőimnek azért akad lóvéja, hála az égnek, ők azért építkeznek is viszonylag. Szóval itt így tartok, így van középen minden, adózás is középen. Mondjuk ezt akár feljebb vehetném, de csak nem szeretnék már polgárháborút itt a végére. Hát nagyjából itt tartok. Bárkinek tetszik, tehát kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra is akár. Nagyon szépen köszönöm. Remélem érted, hallható volt, amit mondtam. Mert néha halkabban beszélek, csak nem tudom miért. Na. Minek hívják? Konzervdobozok. A film konzervétel. Jó, megy a kiképzése az embereknek, ahogy látom, és akkor ez is megvan már. Jó, akkor viszont ti még kaptok Nigériából is egy 10. Hát akkor most már legyen Csádba is egy 10, mert miért ne?
És akkor legyen Észmariba is egy 10. Úgy. Na lássuk, milyen technológia fog közben elkezdeni ide bejönni. A nitrogén vigyók. Nitrogén vigyó az, ez. Hát sajnos mással nem nagyon tudok haladni, mert ugye a technológiám az most így gyenguszka. Jó, mit akartam? Átnézni a technológiát. Valahol elvileg most dobott föl nekem, csak ugye elfelejtettem megnézni, mert ugye én ilyen kis okos vagyok. Ja, itt van. Itt van, de hát ez produktivitásban egyáltalán nem lenne jó, szóval akkor ezt így nagyjából is engedtük, ezt az új technológiát. Jó, ha dobtok pár lájkot is közbe. Ha tetszik, amit láttok, azt nagyon szépen megköszönöm. Ha az élőadást megosztjátok, azt meg végképp nagyon szépen köszönöm. Na, bővítjük itt szépen a hadsereget. Úgy menjen a kiképzés. Na, gyerünk, sorkatonaság bevezetése. Azt akkor elvileg egy fokkal jobb gyorsabb lesz a katonai kiképzésem. Jó, akkor viszont most már kapjatok akkor mondjuk lovasságot is. Timbuktuba egy 10-et. Isszarába egy 10-et. És akkor Pezánba is egy 10-et, légy szíves. Így né. Csilla, ismered amúgy ezt a játékot? Vagy szereted az ilyen műfajokat? Érdeklődöm. Örülök, hogy betévedtél ide hozzám amúgy. Teljesen mindegy, csináljátok meg. Szervusz László, köszöntelek téged is itt a Maja Games csatornán. Nézem közben a csetet, bárkinek bármi kérdése, óhaja, sóhaja van. Közben meg is lesem, hát ha lemaradtam valamiről. Nem maradtam le. Közben eltűntünk a térképről. Kezdődik egy kisebb háborúzgatás. Jó, és mindjárt eltelik megint egy év. Jó lesz ez, jó lesz ez. Jó, YouTube-on visszatekinthető. Igazából bárki lemaradta a sorozatról. Követtek, feliratkoztok, nagyon szépen köszönöm. Amerika visszalépett a belgáktól. Az ugyan miért? Nem, mi van az amcsikkal? Tőletek a szövetségeseim, most mit szórakoztok itt? Itt belgáktól visszaléptek. Hát komolyan, hihetetlen, esküszöm. Nevetséges. Na, közben itt mellettünk, Szenegálba, polgárháború van. Hát azért azt gondoltam, hogy azért ez már be lesz itt ez a törvény vezetve, hogy tudjunk haladni. Daj. Sziasztok, újonnal jövök. Köszöntelek titeket is itt a Maja Games csatornán. Szervusz, Jocó. Ez csak illúzió. Na, ahogy csak illúzió volt, hupp, már el is ugrott. Sziasztok. Üdv itt nálam. Jó, pénz az megint kezd lenni, de ugye most így már... Hogy áll a... Ejha, kezd lőszer hiányom lenni. Elég durván. Az nem jó. Az nem jó, hol van? Lőszer. Na szóval. Akkor. 5-öt légy szíves mindjárt ide. Így hirtelennyébe. Gyártsunk egy kis lőszert még, mert a hadseregnek kell. Érdekelnek a rivalizálások. Jaj, Benin, visszaszerezlek. Vissza foglak szerezni. Brit Kongóval javul a kapcsolat. Javuljon. Az nem egy rossz dolog. Szavas Sihu, hozod a motyót? Nagyon szépen meg van csinálva, amúgy alapesetben a játék. Hiába egy térképes játék, de akkor is jó meg van csinálva. Hordja a fát. A mindenségét.
Lovas tekerek jönnek. Felpakolva. Hihetetlen. Tényleg, tényleg jó meg van csinálva. Portugália, claimei South Cameront. Azt ugyan miért? De miért nem vezetitek már be ezt a törvényt? Most ne szórakozzatok már velem. Kik vannak hatalmon? Hát mit tudom én akkor a szakszervezet? Tessék még 10%-et. Vezessétek már be, hát hogy fogom így kiképezni a hadsereget rendesen? Komolyan. Hihetetlen. Na nem baj. Építjük szépen lőszergyárakat, mert ahogy látom arra igencsak szükség lesz. Sőt, valószínűleg még többre lesz szükség. Tehát valahol még egy 5-öt le fogok pattintani szerintem. A Trade Uniónak van 1,7 milliója. Radikális a Split Kongo rontja is a kapcsolatokat. Na hát nézzenek oda. Nézzenek oda. A zsiványok. Na, filmek megvannak. 1931-re a film technológiáját is most már kikutattuk, jöhetnek az első diafilmek, és minden érdekes kis mozgókép dolgok. Na azért a befektetők hála az égnek pakolásszák itt le nekem a dolgokat. Na, itt a lőszergyártás induljon be nekem, mert nagyon nem tetszik. Ez a mínusz itt nem tetszik. És ugye nem hozok be semmit, viszont lehet, hogy amúgy meg amiből nekem sok van mondjuk szénből, lehet, hogy eladhatnék. Szén nem kell senkinek a világba? Hogy áll a világpiac? Szénügyileg. Még akár lehet, hogy meg is támogathatnám a... hogy van exportját. Bírják egy kicsit kifele. De hát elvileg azt csinálják. Na jó, mindegy. Mindegy is. Jó, bárkinek bármi kérdése, sóhaja van, kérlek írjátok meg nekem cseten. Na végre! 1931. március 27-én bevezeti a Sokotói Köztársaság a sorkatonai kötelezettséget, tehát a sorkatonaságot. Na, az elvileg itt egy pöppet jobban fogja nyomni nekünk fölfele itt a manpower-t. Hogy a kiképzés az sokkal gyorsabb. Na gyerünk, lőszergyárak. 32 millió még mindig az adósságom. Ami roppantul nem jó. Na gyerünk, induljon be az a lőszergyár. Na, bakongóiak jönnek Kongóból Timbuktuba. Na, és hogyha ez, akkor a produktivitása lenne jobb. Akkor viszont amondó vagyok, hogy a lőszergyártásba... Lőszerek? Lőszerek? Merre vagytok lőszerek? Ott vagytok lőszerek. Jó, ugye a legjobb technika. És akkor azt mondja, hogy összességében viszont nem oké. Olajat használ, lead, áram. Nem, álljatok át erre. Úgy. Automatizálni. Úgy, minél komolyabban nyomjátok itt nekem, légy szíves a dolgokat, és akkor elvileg olaj az most már mondjuk telefonok is kellenének. Jó, a lőszergyártás az visszábugrott, nagyon jó. Nagyon jó, viszont telefonra is szükségünk van. Ezért én amondó vagyok, hogy... Wow! Wow! Mennyibe kerül infrastruktúrába? Jó, hát 1, 2, 3, 4-et, úgy, 4-et, és még... Ezzel nézem a csetet, hát ha lemaradtam valamiről.
De nem jött kérdés, tegyétek föl nyugodtan. Bármi nem maradjon bennetek. Bármi is a kérdés, nyugodtan. Rossz kérdés nincs. Jó, és akkor Powder Halandba ezt a 4 olajfinomítót is összerakom. Sőt, megnézem az olajfinomítóimat, hogy... Aha, itt még nincs meg az új technológia, de jó lesz az majd, jó lesz az majd. Na, acélból már megint miért van hiányom? Akkor van egy csomó acél művem. Hihetetlen. Még egy év, és Benint visszafoglaljuk. Na, jött egy agitátor. Ez egy szociáldemokrata trade uniós emberke. Nagyon örvendek neki. Na, akkor viszont... Mi lenne, hogyha... Itt a törvényekbe még belenyúlnánk, de azt úgy nem feltétlen tudok már belenyúlni. Nemzeti gárda megvan. Egy pártrendszer van ugye az országban, a tanácsköztársaságot nem feltétlen tudom behozni. A multikultúra lett volna még jó, de ahogy nézem, igazából elég valószínű, hogy törvényekbe elérkeztünk a végére amúgy a játéknak. Szervusz Gergő, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Hát, a bár hangom szegénykét elzavarta, kár érte. Na, Beninbe meddig van még tűzszünetem? 32. március 8 hónapig. 8 hónapig a mindenségit. Na, kérek 1 percet, addig kérlek benneteket, hogy aki itt van velem, dobjatok egy pár lájkot, vagy tegyétek fel a kérdéseiteket, válaszolok, amint visszaértem. Körülbelül 1 perc és jövök. Itt is vagyok. Hoppá, bocsánat. Na, szóval. Hol is tartottunk? Ugye még mindig a hadsereget fejlesztjük. Szerbusz Enduro. Szia, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na. Muszáj voltam elszaladni. Jó. Oké, Electric Industry. Olaj. Nagyon jó. Jó lesz az, kell is az. Mindenféleképpen, amiket építgetünk. Nagyon szeretném már végre megtámadni a briteket, és most már csak az 5. legerősebb. Wow! Wow! Nézzenek oda. Na hát. Érdekes. Játék azért átértékelte a dolgokat. 5-ek vagyunk. Britek. 6-ak, de azért nekünk sokkal több hadseregünk van. Elvileg az Amcsik a másodikak 28-al. Az igen. Azért az úgy nem rossz.
Na, és a britek egy kongoli radikális lázadás alakul ki, ahova természetesen a britek jönnek. És beállni? Nem. A német birodalom még ráadásul azt mondja, hogy inkább ide. Ez tök érdekes dolog amúgy. Úgy menjen, pörögjön fölfele a lóvém is majd. Gyere vissza, Benin. Úgy várom, hogy visszatérj hozzám. Ből van nekem nagy hiányom. Áll az égnek úgy semmiből. Mint olyan fegyver értelemben semmiféleképpen. Szevasz, Sanyi! Szia! Szia, köszöntelek újra itt. Már nincs sok hátra a játékból sajnos. De amúgy erőteljesen gondolkodom rajta, hogy mi lenne, hogyha egy kicsit tovább folytatnánk. Jó. Ők elkezdenek szépen termelni. Elvileg nekem a pénzemnek fölfele kellene majd, hogy menjen. Elvileg. Szóval. Ájjajjaj, nézzétek meg, is csökken a pénzem. Hihetetlen. Tehát, mint a bevételeim. Na. Miből van még, akkor még mindig? Jó, az acél most jelenleg ugye nullán van. Rádió, az a baj, hogy rádióból is még kell. Engine is kéne. Ruházat is kéne. Minden is kéne. Ja, hát még itt East Highlandban még. Azért nincs még, mert még nem termelnek rendesen. Jó, azért még egy... Timbuktu. Hát kapsz még egy 4 lőszert. Biztos, ami biztos alapon. Kapsz még 4 lőszert, és akkor építsünk egy ruházatot, mondjuk. Timbuktuba. Mert miért ne? Aj, nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Köszi. Rendes tőletek. Üdv az újaknak is, az újonnan érkezőknek. Na, megvan a partra szállási technológiánk is. Szóval ezzel sincs úgy most már különösebb problémánk. Mi meg ugye kutatjuk a nitrogént, azt. Na és a borpropaganda kezdett el végre terjedni az országba. Na, érdekes event. Több rádiót létszik. Ide, összeset. Nagyon szeretem a rádiókat, mert kell a hadseregnek. Na szóval, franciákkal, német birodalommal javítsuk a kapcsolatot mindenféleképpen. Még akár Tuszkanával is, de akár még a skandinávokkal is lehet. Szóval, mert miért ne? Miért ne? És megint ott tartok, hogy látom, hogy jönnek a lájkok, amit nagyon-nagyon szépen köszönök, viszont nem látom, hogy lenne itt bárki is. Tehát a TikTok az sokszor megviccel. Na, ópium. Megint Zululandba csökken az életszínvonal, mert sokat ópiumoznak az emberek. Hazsivány mindenüket. Na, itt pedig Kongóban van egy kis hőbörgés. Itt pedig kongói, tehát a brit kongói emberkék itt el vannak. Mutasd magad, te miből vagy? Sharpenter, Skirmisher. Azért nem vagytok ti olyan erősek. Kedves britek. Igen, sajnos ilyen. Majú, Macur, szia, titeket is látlak most éppen. Köszöntek titeket is itt a Maja Games csatornán. Hogy ne tudnám megmutatni? Természetesen. Demokratikus, egypártrendszerű, ilyen félszocialistáig tudtam
eljutni. Megvolt a multikultúra, de egy polgárháború útján visszatessékeltek engem oda. Totál szeparatizmus, tehát ugye teljes valláselfogadás van, választott bürokratákkal, nemrég lett meg a sorkatonaság. Szerbusz Gaben, szia, köszöntelek újra itt. Sorkatonasággal, hajózással nem tudok foglalkozni, nemzeti gárdám van, ugye a Leicester-szférem van, gondolkodtam a Command Economy, de ekkora adósság mellett biztos, hogy nem vágok már bele. Protekcionizmus, legjobb adózási törvények, ez a Kommer, agrikultúra, földi reform van. Igazából nem tudom, minek van már meg még a gyarmatosítás, de tök jó, hogy megvan. Mondjuk amúgy erre azért lehetne érdemes átállni. Ez csak azért lenne vicces, mert akkor közben még jobban ki tudnám szipolyozni de akkor meg a manufaktúrák. Na jó, mindegy. Akkor hagyjuk. Általános iskoláztatás, rendes egészségügy, teljes szólásszabadság, munkásvédelem, gyermekek iskolába, női egyenjogúság, viszont csak szegény törvények vannak, tehát a szegényeknek a megsegítése van. Nincs migráció, értelemszerűen rabszolgaság se, és ebbe meg ez van itt kiválasztva, átállhatnék erre, de igazából úgy vagyok, hogy teljesen mindegy, egy párt rendszer van szóval. Így alakul a dolog. Hát most Benint elveszítettem, mert természetesen a polgárháború után nekik is lázadni kellett, és ez így igen rondán mutat, hogy a GDP-mnek a felét elveszítettem, mert az iparomnak a nagyja ott van. Hála az égnek ezt így 4 hónap múlva mindjárt orvosolni fogom, ezt még így megoldom. És igazából bővítem amúgy a hadsereget, mert így a játék végére azért megpróbálom még itt a nagyját Afrikának behúzni, szóval a briteket megpróbálom még így egy kicsit megnyírbálni, és hát így nagyjából ez a terv így a végére. De itt tartok. Köszönöm szépen. Hát ez sikerült jelenleg kihozni ebből a rámból. Szóval ez a helyzet. Közben nézem a chatet. Akkor válaszoltam. Király. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Az élőadás megosztását is. Nagyon jó arcok vagytok, köszönöm szépen. Na, megvan a Nitrogen Fixation, ami mindenféle érdekes dolgokat vezet be a rizsfarmokra és társaira. Hát nézzük meg akkor, hogy ez mit jelenthet számunkra. Filmart. Na, hadd szóljon a filmek. Mert miért ne? Függetlenek, tök jó. Jó, na lássuk. Tobacco. Tobaccóból ilyen hiány van. Viszont engine-on meg alapból is alig van, nem, az úgy marad. Na, rizsfarmok, meg stb. Hol vagytok? Gyertek, itt vagytok. Na, ti mit csináltok? Merő egyszerűséggel többet adtok. Legyen így? És ti mit csináltok? Merő egyszerűséggel. Hát álljunk rá, miért is ne? De most nem. Miért is ne? Jó. Na végre ez a mechanized, az már végre megvan. Ez nem kell. Most már így akkor használgassuk a technológiákat is. Fertilizer. Miért csak ennyi pörögsz te? Te jó ég. Pörögjél már föl, sőt. Akkor ebből majd még mindjárt építek is, mert ezek szerint igény van rá. Na nem baj, még egy pár lőszergyár megvan, meg Timbuktuba egy ruhaipar is. Hát még egy ruhaipart lehet, hogy nem ártana. Bár igazából nem feltétlen muszáj, nem ilyen? Combustion Engine. Aha, biztos. Na, és az mi? Az ez. Hát akkor legyenek még a végére, így a játék végére akkor legyen. Hogy hívják autóink is, mert miért ne? Mert azt is nagyon szeretjük. De végre azért megjelentek a vonatok is. Itt vannak, szállítja szépen a fát. A sihuhu. Olajat találtunk Szaharába. Tehát olajunk az lenne annyi, mint a görcs amúgy alapesetben. Csak nem tudjuk kihasználni. Jelenleg nem feltétlen építettem föl jól a gazdaságot, én úgy gondolom.
Lehetett volna ez jobb is. Én nekem az életben nem volt még 1 billiós GDP, meg én nem tudom micsodám, itt azért jó néhány videós lehet látni, hogy azért elég komolyan tudják tolni a dolgokat. Szóval, hopp, február van közben, de elbeszélem az időt. Március 2-a. Jó, tehát március 3-án már indulunk is Beninért. Röpke 400 000 főt úgy rázúdítunk. Köszönöm szépen. És már hadakozhatunk is. Dehogy lesz te protektorátus. Na, ennyi odébb. Úgy, első ízben alsó hangon Benint szeretném megkapni. Ja, mert amúgy, tehát hogy csak úgy a poén kedvéért. Ja jó, most már nem, de amúgy egy időben nagy hatalmak voltak. Na, sok szerencsét, jó vizsgázást. A legjobbakat kívánom. Kéz- és lábtörést. Hajrá, hajrá. Köszi, hogy benéztél. Jaj, nem. Nem húzzuk az időt. Úgy. Ide kérem Benint. Ide kérem Benint. Kérem vissza a fővárosomat. Mindent kérek vissza. Ide az egészet. Így, né. És Primirál. Bevállalom az összes bünti pontot, érte? Mindent kérek. Még véletlenül se lépjen ki a háborúból. Az összes bünti pontot hajlandó vagyok bevállalni, érte? Na, király! Na, ezek meg támogatják a szeparatizmust, nagyon örülök. Benin az enyém. Én hozzám tartozik, az enyém. Na, akkor néhány kormányzati épületet is húzzunk föl, mert ahogy látom, újfent Eastern Mali? 1, 2, 3, úgyhogy 3-at. Kicsit kevés a bürokráciánk. Szerbusz István, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. És hát újonnan érkezőket is, sziasztok! Victoria 3 azok éppen aktuálisan. Már csak egy röpke, nincs 4 év vissza amúgy a játékból, és ez a kampány nagyon úgy néz ki, hogy befejeződik. De akit esetleg érdekel, az YouTube-on visszanézheti a teljes felvételeket, és mellette egy 51 részes magyar végigjátszást is. Ha kedvelitek ezeket a dolgokat, kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube-on is. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na, TikTok, mit akarsz velem? Jó, TikTok nem akar velem semmit, csak össze-vissza bohóckodik itt nekem. Oké, a farmokat átállítottam komolyra. 5 éven keresztül 20% lojalista. Mi lenne, ha lennének lojalistáink? Én nagyon szeretem a lojalistákat. Vagy legalábbis szeretném. De hát... ugye ez nem úgy működik. Na, most már amúgy meg nekem lassan amúgy... indítanom kéne egy hadsereget, nem? Hát akkor mondjuk a legfőbb hadsereget megindítatjuk. Mobilizálunk, kitesszük a frontra, azt hagyd szóljon. Na lássuk, mennyibe fog ez nekem így fájni. A mobilizáció. Itt a hajó nincsen, mert ugye elpusztultak a hajóim. Sajnos. Jó, közben itt a britek bohóckodnak, és én lehet, hogy közben én a briteknek hadat üzenek. Úgy döntöttem. Hát miért nem? Miért nem? Nem lenne butaság szerintem. De előbb lehet, hogy Benint húzzuk be. Hát szerintem az lesz. Szerintem az lesz.
Ó, nem érdekelnek az értesítők. És ide bizony senki nem fog beszállni. Amcsik jönnének, de nem hívom őket. Wow! -6. Azt ugyan miért? Teljes kapacitással dolgoznak nekem itt a lőszergyárak? Nem baj, vissza fogom szerezni. És utána már végre nem lesz gond. Na, lassan kezdődik a dolog. -12, tehát ennyire nem tudom fenntartani amúgy magát a hadsereget. Ennyire képes jelenleg nekem a gazdaság. Ez ronda lesz, de azért lefaragtunk egy kis pénzt, és elindult a háború. Végre valahára. Menjünk is, aztán adjunk nekik. Na, így van, Benin a fő célpont, ugye az a fővárosa. Nem, jó van, pluszba vagyunk. Úgyhogy egy 135 000 fős sereget mozgatunk. Az ott úgy 51, jó, oké. Tehát igazából itt nem fogják tudni tartani magukat. Hála az égnek. Ugye itt a frontvonalas rendszer van a játékban. De pif-paf csicsut. Már meg is van Beninből egy darabka. Még egyszer. Ott van, 25%. Nagyon jó. Sima támadásban vagy, ugye? Fel ne égesd nekem a területet. Így van. Támadjunk. Kedves Benin, térj vissza az anyaföldhöz, kérlek. Szerbusztok újonnan érkezők. Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Sziasztok, sziasztok! Bárkinek bármi kérdése, óhaja, sóhaja van, kérlek tegyétek föl nekem. Itt a chaten, figyelek, szóval próbálok rá. Úgy válaszolni, hogy érthető is legyen. Mert hogy nektek érthető legyen. Jó. Ez a csata is megvan. Itt is rongyolunk át, kész. Megyünk át rajtuk, mint kés a vajon, szóval így nagy problémánk nem lesz, és amint végre visszaszerezzük az iparunkat, akkor végre valahára pszichoanalízis technológiája, 4-es szintű technológia is megvan most már, mert ugye itt azért a technológiai kapacitásunknak a nagyja is itt van. Tehát azért az iparunk jelentős része, itt 5, itt nincs is kutatók. Lebontottátok. Ne idegesítsetek fel, hogy lebontottátok az egyetemeket. És lebontotta az egyetemeket. Én ezt nem hiszem el. Egy röpke 30-40 egyetem volt a régi fővárosomba. Tehát nevetséges. Most mi van? Mi történik itt? Haladjunk. Nem áll. Ott voltak az egyetemek. Komolyan mondom. Még kellett nektek föllázadni. Egyelek meg titeket. István, te szoktál hasonló játékokkal játszani, vagy próbáltad már a Victoria 3-at? Sziasztok, újonnan érkezők. Hát úgy néz ki, hogy végig kell foglalnom, sajnos. És lebontotta az egyetemeket, nem hiszem el. Hihetetlen. Oromóiak migrálnak Etiópiából ide. Mi hozzánk. Ez igen. Ez igen. Na, közben van egy eventünk is. Hát te ki vagy? Ezt a szociáldemokratát, hogy zavarjuk el. Zavarjuk, hát bánom én. Add már meg magad. Mindent kérek.
Mindjárt jó lesz az. Végig foglalak Benin, azt így jártál. Hát most tudok mit csinálni. Vaj, nagyon szépen köszönöm a lájkokat, nagyon rendes tőletek. Közben még egy event. Viccenegállal romolhatna a kapcsolatot, hogy a Trade Unió kapjon, a szakszervezet, vagyis hát a szociáldemokraták kapjanak még egy 10%-ot itt a játékba. Na és a Combustion Engine is megvan, ami azt jelenti, hogy végre autógyártásba is belekezdhetünk. És a plastik kezdett el hozzánk szépen jönni, de én nem azzal fogok menni, hanem nem a Wargaming jött? Ó, mindegy, a War Propaganda se rossz, 6-12 hónap. Kérem vissza az iparom. Na, pufogtassátok szét ott azt. Nem tudom, minek lázadtál föl, Benin. Magadnak köszönheted. Ráadásul majd még olvaszhatom be. Újra. Hihetetlen. Köszönöm szépen! 1933. január 25-ére visszatért Benin a hivatalos országához. Csak kerestem a szavakat. Na lássuk, ébredjen fel a játék. De miért nem tudok military assistance-et adni? Hát... Jó. Nem tudok mit mondani. Na, itt valaki elment. Na hát. Akkor legyen egy új emberkénk, mondjuk, te ki vagy, mi vagy, market liberál, korporalist, ő meg a radikális. Utána mondjuk nagyon lojális vagy. Hát akkor azért, mert te nagyon lojális vagy. Ezért leszel te az én emberem. Na gyerünk. Ne éhezzetek. Senki ne éhezzen. Sziasztok, újonnan jövök. Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Hihetetlen. Mennyi pénzt vesztegetek el? 77 000. Így, jó. Hát akkor... Uno momento. Újra végig kell állítgatnunk az egészet. Úgy, vákumtechnika. Ez úgy néz ki, hogy elegendő. Jó. Ez mindenféleképpen. Várjunk csak, ez. Már Robert is csinált. Nem? Jó lesz ez. Jó az úgy. Jó, nézed. Jó, az megvan, végig kell. Ugye ilyenkor ugye minden hódításnál érdemes végignézni igazából. Így a technikát. 2,8. Hát. Olaj, igen. Mi kevesebbet fogsz gyártani? Hát akkor inkább nem. Tehát, hogy kézi legyen. Hát, ilyen kézi akkor. Bánom én. Úgy, üveg az ketyegjen. Úgy. Nagyon szeretnék már. Használjunk fát. Még használjunk fát. Nem kell annyi szerszám igazából. És kézi gyártáson. A papír az biztos, hogy fullon fog pörögni. Kézi gyártáson. Viszont ezzel. Jó. Az acélművek az biztos, hogy a legmagasabb technológiával mennek, amivel tudnak. Így né. A motor is. Mert azt egyszerűen muszáj. Jó.
Természetesen rádió. Természetesen a legkomolyabb várjunk csak. Menjen a legkomolyabbal a fegyvergyártás. Amúgy is azon volt. Közben figyelem a csetet. Sziasztok, újonnal jövök. Szerbusz Imre, köszöntek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Hát ez így kevesebb fegyvert adna. Így meg többet. Jó, akkor menjél így. Legmagasabb technológia. Úgy. Lőszergyártás természetesen a lehető legkomolyabbal megy. Használd az automatát, tehát eddig is így volt. Jó, az maximum van. Igen, igen, igen. Te ezzel mész. Gyümölcsök. Hát ez nem feltétlen. Jó, természetesen maximum futsz. Te is maximum futsz. Muszáj vagyok végignézni, és kacogsz, sorry. Elektromos kerítések. Ám legyen. Ha be tudod állítani, legyen. Dinamit, dinamit. Úgy. Igen, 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 igen. Bárkinek bármi kérdése van, tegyétek föl, kérlek cseten. Köszönöm. Engine-ok. Most nekem erre van szükség, de hogy van arra szükségem pluszba. Fölösleges. Se jó az úgy. Festék. Festék az nem árt, hogyha működik. Úgy rendesen. Úgy. Ó, már rádiókat használ, nem? Lektorálás lesz. Úgy hordjátok. Ezt is hordjátok vasúttal, jó lesz az. Úgy cukrot. Gyerünk úgy. Technológia most már pörögjön föl, nem érdekel. Hogy ezt is miért nem lehet átállítani, vagy áram az kevés lenne. Azt mondja. De ez hülyeség amúgy. Tehát itt még csak sima market. Tök hülyeség. Mindegy. És itt az áram. Akkor legalább petróleummal. Nem, azzal se. Hihetetlen. Na mi van a zenébe? Valami menjen. Közbe. Azt viszont betetjük, mert szeretnék. Jó, autóra nagy szükség lesz, majd mindjárt elkezdünk gyártani. Filmekkel megyünk mindenféleképpen. Ó! Úgy, szén. Technológia, aha. Erre gondoltam. És hogyha ez, akkor meg rádió, de ugye nincs, vagy telefon, de nincs elég telefonom. Jó, akkor ez úgy marad. Ó, olajból itt az új. Köszönöm szépen. Mindenféleképpen a legmodernebbel megyünk. Nem tartjuk fönt, nem adok állami segélyt nekik. Úgy természetesen ezzel fogsz menni. A legmagasabbal fogsz menni. Acélvázas szerkezet. És nézzük meg, hogy így hogy reagál a gazdaság. Nem rossz, nem rossz. Nem rossz. Na. Éhezés, igen, igen. Trade capacity, igen. Tök jó. Jó. 12 év. Hát az már nem fér bele sajnos a játékba. Jó, akkor...
A régi főváros. Emberek azért vannak bőven. Jó írástudás egy kicsit visszaesett, azért végre visszaszereztük az GDP-nk nagy részét, hála az égnek. Jó, üvegipar, igen, telefonok. Jó, lőszer, fegyveripar. Jó, azért sok mindent visszaszereztünk, hála az égnek. Jó, jó, jó. Kutyának nem kell? Hát átállítom én, hogy kelljen. Higgyétek el nekem, hol vannak a városi épületek. Tessék. Menjen azzal, tessék. Árammal menjen minden, tessék. Én beállítottam, csak kezdjetek el termelni. 54, és akkor én nekem meg nagyon úgy néz ki, hogy fog kelleni még egy csomó állami épület, bürokrata épület. Maximum van minden belőlük. Jó, hát akkor muszáj vagyok, tehát nem tudok csinálni. Na, tak. Az igen. Houselandba le van. Aha. Hogyne, persze. Piff. Egy mínusz 57 ráadásul. Ops, akkor egyelőre nem oda. Hopika, hopika. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Köszöntek titeket is itt a Maja Games csatornán. Jó, akkor viszont Beninbe. Tuk, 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 tuk. Úgy. Wow, Dahomeybe is raknom kell. És ide is raknom kell. Na, bürokratikus épületekkel fogunk itt foglalkozni most az elkövetkezendő pár percbe, hogy felépítse ezeket nekünk. Mert muszáj vagyunk rendbe vágni az adózást is, szóval azért elvileg egy 76 000 adót nem realizálunk, tehát és az sok. Az sok. Na. 100 millió kereken a GDP. Tök király. Jó van, jó van. Épít, épít. Úgy. Adjátok meg. 77 000. Rendbe vágjuk itt a kormányzatot. Aztenek oda. Ugye 3 milliót ugrott a GDP-nk. 4-et. Csak azt, hogy a bürokratikus épületeket elkezdjük szépen felhúzni. Azért az úgy korrekt. Akárhogy is nézzük. Na, kedves britek, veletek mi újság van? Háborúzgattok még mindig. Itt is benne vagytok egy hamburgi háborúba. Tök érdekes. Úgy. Jaj, de szépen néz ki. Röpke 5 milliót ugrottunk. Lassan visszatérünk a csúcsunkra, ahol eddig tartottunk. Szóval jó lesz ez. Közben itt a TikTok megint itt kötözködik velem. Lássuk csak. Mit szeretnél? Jó. Oké, azt szeretnéd? Tök jó. Jó van. Na, közben eltűntünk. Átugrottunk egy pöppet. 18 millió. Hát igen. Igen. Ez itt egy probléma. Jó, bárkinek tetszik, amit lát, szereti az ilyen hasonló stílusú játékokat. Aki lemaradt az élőadásokról, azt a YouTube-on vissza tudja nézni. Oda kerülnek fel a TikTokon tehát élőzött adások. Ezen felül van egy 51 részes magyar végigjátszásom is, még a Victoria 3-nak az előző verziójával. Szóval, ha érdekel titeket, kövessetek be, iratkozzatok fel a csatornámra. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na, jó, bürokráciában egyelőre kezdünk rendbe lenni. Na, visszatértünk a 110 000-es pénzhez, és elvileg még mindig van. Van pénz. Na, mindjárt elkészülnek itt a többiek. Szerbusz, Dominik.
Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. $19 millió. Hát, ez baj. Valószínűleg. Tuegiek. Szocialisták. Az olyan ti mit akartok? Nem tetszik a Leicester. Értem. És akkor mi tetszik? Komolyan. Ezért fogtok elkezdeni nekem itt hőbörögni? Aj, ne már. Ugye a játék végére ne akarjatok már itt nekem hőbörögni. Jó. Na, rögtön 10 milliót ugrottunk. GDP-ben. Úgy benémbe épülnek a vasúthálózatok. Kormányzati épületek is rendben vannak. Na, jó van. Hála az égnek. Jó lesz ez, jó lesz ez. Nem lesz itt gond. Jó, elkészül az utolsó is. És akkor utána meg tudjuk nézni, hogy adózás szempontjából rendben vagyunk-e mindenhol. Na lássuk csak. Itt már Hauslandban 0. Itt még pörög fölfele. Voltában viszont nem vagyunk rendben. Akkor oda egy 5-öt légy szíves. Nem tetszik, hogy ott nincs beszedve az adó. Az ilyen dolgokat nem szeretjük. Itt Sokotóban. Na. 150 000. Nagyon helyes. Na, megvan a war propaganda is, mínusz 5% morálvesztés és plusz 20% conscript, tehát tartalékosoknak a plusz hozzáadása itt a sereghez. És jönnek a választások? Vagy Nimbap az új? Aha. Ja nem, megtörténtek az új választások. Oké, jó. Oké, jó. Egy etnonacionalista. Directoral Republic. Ez igen. Belenyúljak én még bármi törvénybe? Nem. Nem akarok belenyúlni semmi. Az igazság. Jó lesz ez így egyelőre. Na lássuk. Milyen technológia, katonai technológia jön. Természetesen nem az, ami kéne nekem. Mert minek is az. 3 év alatt ki tudnám kutatni a wargaminget. Persze, hogy nem. Ájjáj. Na jó, akkor gyártási metódusok. Jön a plastik, haladunk azzal. Jó. Amit viszont fogok csinálni, automotív. Hol vagy? Itt vagy. Hatalmas igény van rá az automotívra. Na. Szóval kezdjünk el egy pár darab autócskát gyártani. 2, 3, 4, 5, az 10. Na. És szerintem innen fogjuk folytatni a következő résszel, ami valószínűleg nagyjából azt fogja takarni, hogy be fogjuk fejezni a játékot, mert szerintem a következő röpke bő 1 órás streamben elég valószínű, hogy szerintem eljutunk a játékidő végéig, szóval várlak vissza titeket addig is. Aki esetleg ebédeli ilyesmi. Jó étvágyat kívánok neki, szusszanjatok egyet, és tényleg akkor várlak vissza titeket. Aki meg nem tette meg, azt kérem kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra, ha érdekli ez a téma, és tetszett, amit látott. Na jó van. Szóval akkor egy kis szünet, nagyjából egy 10-15 perc múlva jövök vissza, indítom majd az új élőadást. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!